A furmint egyed szelekciót több dűlőben is végezik idős tőkéken, a Mádi Szent Tamás, az Urbán dűlőben, a tájai hasznos bányász dongódűlőkben. Itt pont a hasznosban vagyunk, 50 éves tőkék között. Egy-egy sorban egy vagy egyetlen tőke sem kerül kiszelektálásra, valamelyikben 2-3 maximum. Itt a szempont az, nagyon sok szempont van, de a legfontosabb szempont az, hogy a tőkéje 50 évesen is egészséges legyen, megfelelő számú és erősségű hajtás hozzon, de legyen túl erős, ne gyengüljön el, a levelek erőteljesek legyenek, homorú felületűek, karélyozottak és fényesek. Nem túl nagyok, az íz között közepes hosszúságúak legyenek, a fürt rövid, keskeny, laza, lehetőleg ne tartalmazon, vagy pedig minimális madárkás szemet csak. A teljesen egységes méretű bogyók pedig közepes méretűek, oválisak legyenek, időben jól érjenek, nem túl korán, és nem is későn, jó zamatúak, jó savúak legyenek, és az egésznek legyen egy olyan kellemes összhatása, hogy áttekinthető a tőke, nem zsúfolódik be, nem hoz túlságosan sok hajtást, tehát a válogatás sem kerül extra költségben. Ez a tőke, amelyiknél állunk, ő a 137-es sorszámot viseli. Ez itt különösen, ha emlékszem rá fejből is, hogy milyen, mert az átlagostól is lazább a fürtje, úgyhogy nem feltétlenül sok madárkás bogyó volt benne. A madárkás bogyó nem szeretjük, de valójában úgy tűnik, hogy elkerülhetetlen, mert az évek többségében olyan fürtöt nem találtunk, remélem, hogy még azért pont kifogástalan évben, amikor is madárkás bogyó nélkül is tudja ezt a fürt jellemzőt hozni. Tehát rövid, keskeny, laza, átsüt rajta a nap. Ezért különösen ősszel szép, amikor sárga bogyókon át tud már, mint a hüvegen sütni a napsugár, és szóval a furmint alapvetően mély színű kell, hogy legyen érettem, és minden oldala, és a bogyók is minden oldalon, és ehhez elengedhetetlen a laza fürt, mert egyébként a nap nem tudja körbesütni. Így, hogyha laza, akkor így valamilyen mértékben minden bogyót ér a nap. Ugye a nap körbe megy kelet, dél és nyugat, és a laza bogyók között, ha nem is éri közvetlenül az északi bogyókat, de az egyik, illetve 3 oldalról is bevilágít a nap a fürt belsejébe. Aztán folytatjuk a megfigyelést, már elkezdődik, már itt is a szaporítása, a mádi területeknek 120 környéki klónt vagy egyedet ültetünk el a Bohomány dűlőben, amiből már 4 év múlva azokból is tovább kiválasztott egyedekből, mert az természetesen több fokozatban zajlik majd a szelekció. Tehát most megvan az első kör, aztán azt leszaporítjuk, aztán azt megnézzük 4 év múlva, abból is kiszelektáljuk a még érdekesebbeket, azokat tovább szaporítjuk, és így tovább. Tehát a szaporítás az zajlik, míg a szelekció az pedig folytatódik. Első, másod, harmad, negyedik generációs ültetőügyben is.